Köszöntjük a stúdióban Hassujó Rolandot és Kovács Ildikót, Ajak képviseletében érkeztetek. Ugye holnap február 2-án lesz a második Ajaki Farsangi Disznótoros Fesztivál. Tavaly mi is voltunk, és majd a nézőknek egy kis összefoglalót azért csepegtetünk. Tavaly mulatozással telt a fesztivál, idén mi várható? Szeretettel köszöntelek titeket és a kedves nézőket is. Idén, ha sokkal nagyobb érdeklődésre számítunk. Tavaly több mint 3000 fő vett részt a fesztiválon, idén reméljük, hogy elérjük ennek a dupláját. A tavalyihoz hasonlatosan most is ugyanúgy csapatok vágják le és dolgozzák fel a disznókat, ami idén már meghaladta az eddigi jelentkezők alapján a tavalyi számát, úgyhogy ezt lehet tudni, hogy mennyi csapatra számolhatunk, akár mi, akik majd megyünk ki? A 25 csapatot már elértük, ettől csak több lehet még addig. Meddig lehet jelentkezni, hiszen azért ma-holnap már kezdődik a fesztivál, tehát hogyha valaki éppen holnap reggel, szombat reggel kopogtat, hogy hopp, még mi is szeretnénk disznót vágni, akkor gondolom már azt mondjátok, hogy hát már telítődve vagyunk. Rugalmasok vagyunk és ha hoz magával disznót. Hoz magával disznót, igen, akkor még talán, ugye hát nekünk is biztosítani kell azért a megfelelő disznó létszámot, úgymond hozzá, és természetesen ez úgy működik, hogy az önkormányzat által teljesen 100%-ban itt helyben hízlalt sertéseket dolgoznak fel, és az önkormányzat biztosítja a disznókat, ezért nem árt szólni előre, hogy ha szeretné jönni valaki azért. Nem biztos, hogy jól emlékszel, de a tavalyi ugye első Ajaki Disznótoros Fesztiválon talán úgy volt, hogy szintén az önkormányzat biztosította az állatokat, a sertéseket, és talán valami közfoglalkoztatási programon belül nevelt állatokról volt szó, ez idén is így lesz? Így van. Így van, tehát az önkormányzatnak van egy sertés állománya, amely már lassan nem csak sertésekből áll, de ugye a fesztivál kapcsán ezeket dolgozzuk fel, és ez most is így van teljesen. Ez a bő 25 csapat pedig csak Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből jelentkezett, vagy határon túlról, Dunántúlról, hogy lehet ezt elképzelni? Már tavaly is nemzetközi volt a fesztivál, idén ezt még inkább, ha lehet, kiterjesztjük, ugyanis szinte az összes testvértelepülésünkről érkeznek vendégek, akik megmutatják minden kedves vendégnek, hogy hogyan is szokás náluk disznót vágni. Gondolok itt lengyelországi Hizsnyát testvértelepülésünkre, a bulgáriai Ahelojból is jönnek, Szlovákiából, Kárpátaljáról, tehát szinte Romániából, Erdélyből, Farkaslokáról. Úgyhogy tényleg elég nemzetközi lesz, és nagyon nagy a különbség egyébként, ez tavaly is látható volt például a módja, ahogy feldolgozzák a disznót. Már önmagában például a hizsnyiek Lengyelországból nem perzselik a disznót, hanem forrázzák, és így kezdik el feldolgozni. De ezen kívül rengeteg más feldolgozási különbség is van. Mitől lesz speciálisan ajaki, illetve farsangi ez a rendezvény, azon túl, hogy természetesen hatalmas disznókodás lesz? Mindenképpen hozzájárulnak ehhez a sajátossághoz a fellépők is, ugyanis Ajakról a Pádlikás Népdalkör, a Kaláris Táncegyüttes is fel fog lépni, akik bemutatják, hogy milyenek is voltak ezek akkoriban, és egy időutazásra invitál mindenkit végül is ez, hogy megmutassa, hogy hogyan is történt ez régebben, ez itt Ajakon. És talán ezért is van itt ugye Ildikó ebbe a gyönyörű szép ajaki népviseletben. Mit lehet tudni erről a ruháról, azon túl, hogy ajaki, és azon túl, hogy népviselet? Hát az ajakiak egészen az 1960-as évekig népviseletben jártak. Minden vasárnapnak megvoltak külön szokása. Első vasárnap fehér ruhába, második vasárnap pirosba, harmadik vasárnap zöldbe, és a negyedik vasárnap pedig kék volt a megszokott ruha. Már egészen a kisgyerekek is népviseletet hordtak, és minél idősebb volt a nő, annál sötétebb volt a ruhája, így az 50 év felettiek az teljesen fekete ruhát hordtak. Te ebben leszel majd az ajaki, az holnapi ajaki disznótoroson? Hát igen, remélem. Jó látni, hogy már hogyha azt hiszem egy korosztály vagyunk, de talán mondhatok ilyet, hogy általában, hogyha ebben a műsorban is hagyományőrzésről beszélünk, akkor általában hát idősebb emberek úgy gondolják, hogy meg kell őrizni a hagyományokat, és próbálják a fiatalokra hagyományozni, de hát most gyakorlatilag fiatalok ülnek itt velünk szemben. Ajakon a hagyományőrzés, ajaki hagyományok tisztelete és megőrzése, ez ennyire mondhatom azt, hogy népszerű a faluban? Tehát, hogy ez gyakorlatilag erre nem kell külön rászervezni, egyesületet hozni, és nem tudom én iskolásokat kényszeríteni, hogy már pedig akkor a népi kultúrát azt őrizni kell, hanem ez ennyire élő még az ajaki hagyomány Ajakon?
Igen, ebbe beleszületnek végül is az ajakiak, úgymond, és ez mindenkinek mondhatni örömteli kötelessége, ugyanis nagyon fontos, hogy ismerjük a múltunkat, ahhoz, hogy legyen jövőnk, és a hagyományok őrzése, ez tényleg ez egy kulcsfontosságú dolog ajakon. Ez mindenképpen az. És igazából most az intézményesítést, ahogy kérdezted, hát nem kell hozzá létrehozni, de egyébként van olyan intézmény, például az Ajaki Hagyományőrző Egyesület azért, aki úgymond is tápolja ezt a tevékenységet, ezen kívül. De nem kell toborozni a De igazából nem, tehát amikor fellépőkre van szükségünk, és amikor tényleg oda kell állni, akkor szó nélkül bárki jön és segít. Említetted, hogy ezért itt lesznek népdalkörök, tánccsapatok, táncegyüttesek, akik a hagyományos dolgokat fogják majd bemutatni ezen a holnapi Ajaki Fesztiválon. Lesz azért gondolom a modern 21. századi világból is akár egy kis ének, akár egy kis tánc. Mivel várjátok majd az érdeklődőket a disznóvágás és a hagyományos ajaki dolgok bemutatása mellett? Természetesen lesz modern is, de még a hagyományőrzéshez hozzátartozik egy nagyon fontos fellépőnk, a Parapáty zenekar, akiket arról ismert a közönség, hogy az idei Fölszállott a Páva népzenei tehetségkutató versenyt megnyerték, és ők fognak délelőtt zenélni a műsorszünetekben, és egyébként is, hogy jó hangulatban teljen a délelőtt, aztán déltől elkezdődnek ugye úgymond a fiataloknak, főként fiatalabbaknak szóló rendezvények, a modernebb fellépők, Antal Timi például, Kovács Kati, Tóth Gabi, és hát nem utolsó sorban Dolhai Attila, aki egyébként Ajak szülötte, és 2011 óta már Ajak díszpolgára is lett. A beszélgetésünk előtt azért csepegtettetek nekünk is egy pár információt, és nem csak a színpadi produkciókra fektetitek a hangsúlyt Ajakon, hanem a versengésekre, hogy tényleg az ott kint mulatozó emberek jól érezzék magukat. Milyen versenyek lesznek? Én már itt mosolygok, mert tudom, hogy mi lesz a válasz. Igen, hát rengeteg verseny lesz. Maga ugye a legfontosabb, mivel gasztronómiára épülő fesztiválról van szó, az elkészült disznótoros fogásoknak a versenye. Itt a hagymásféltől kezdve a hurkán, a kolbászon és a tepertőn át a toros káposztáig mindenféle étel szinte képviseltetve lesz, ami kapcsolatos a disznótorossal. De kategóriánként kell nevezni, hogyha ez még nem tisztázott, de szerintem egyben lesz, tehát úgymond kollekciókat kell összeállítani, tálakat, és akkor jelen lesz a Magyar Gasztronómiai Szövetség elnöke is, és az alelnök fogja zsűrizni, tehát mondhatni, hogy szakmai zsűri, a legszakmaibb zsűri fog ebben részt venni. Aztán az ételeken kívül még ugye a méltán híres szabolcsi pálinkákat, a fogópálinkákat is versenyeztetik, erre is lehet még nevezni egészen holnap reggelig. Aztán lesz még igen, amin elkezdtél mosolyogni, a gumicsizma szépségverseny, ami tavaly is nagy sikert. A gumicsizma szépségverseny. A gumicsizma szépségverseny, így van. Tavaly is nagy sikert aratott, és nagyon érdekes kollekciók voltak. De gondolom már a modernebb kategóriában, hiszen eléggé divatos manapság, főként a lányok terén hogy rózsaszín gumicsizmában slattyognak a városokban, településeken. Ilyen gumicsizmák is voltak egyáltalán tavaly? Van esély a fiúknak ilyen standard fekete gumicsizmákkal? Van igazából, tehát attól függ, hogy az összkép milyen az összhatás, de voltak nagyon különleges gumicsizmák is tavaly. Tavaly teljesen nagyon nagy választék volt. Hogyha valaki holnap kedvet kap a rendezvényhez, hogyan készüljön? Menjen 5 óra környékén, amikor még a fogópálinkával is esetleg jut egy-egy kort, és onnantól végigkövetheti egészen az esti koncertekig a napot? Vagy mi az, milyen időpontokban érdemes kilátogatni? Van egy csúcspontja a rendezvénynek? Azon vagyunk szervezők, hogy az egész rendezvény elejétől a végéig folyamatosan fenntartsa az érdeklődést, és ez sikerülni is fog. Is kell. És ez bírni is kell, ezért van ugye lesz melegedőhelység, természetesen a gyerekeknek játszóház, ahol szintén fűtött helyen lehetnek a gyerekek, de akár a felnőttek is, ugye, és már reggel 6-tól érdemes oda menni egyébként, a kapunyitás 6 órakor van, ekkor a disznókat egy úgymond ideiglenes rögtönzött vágóhídra viszik, ahol elvéreztetik őket, és aztán a csapatok viszik tovább. Tehát már akkor is, akit érdekel, és reméljük, hogy minél több embert fog érdekelni, annak érdemes oda menni akár 6-7 óra körül, hogy ezt megnézhesse. Utána következik ugye maga a feldolgozás, ami szintén egy érdekessége, egy üres színfoltja a fesztiválnak, és folyamatosan utána fellépők lesznek, és egészen délután 5 óráig érdemes ott lenni, sőt, még akár tovább is. Egy fontos kérdés, azt hiszem, tényleg nagyon rövid itt a beszélgetés végén, ha én nem csapatként érkezem, hanem vendégként, akkor van lehetőség
vendégem pálinkát és disznótoros menüből kóstolni? Természetesen vendégünk vagytok. Ja, nem nekem, bármelyik látogató. Bárkinek így van. Vendégek Természetesen kóstolójegy ellenében bárhol, és ez tényleg ez kiemelendő tény, hogy bárhova oda lehet menni nyugodtan, bármelyik standhoz, és lehet kérni, és reméljük, hogy lesz is, és biztosítjuk akár egész végig az önkormányzat által is, hogy nagy mennyiségben rendelkezésre álljon mindenféle disznótoros fogás. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok.